Arany János, Toldi, első ének Ég a napmelektől a kopárszig sarja, Tikkat szöcskenyájak legelésznek rajta. Nincs egy árva fűszál a torsközt kelőben, Nincs tenyérnyi zöld hely nagy határmezőben. Bogják hűvösében 10-12 szolga. Hortyok. Mintha a legjobb rendin menne dolga. Aj, pedig üresen vagy félig rakottan, nagy szénás szekerek áldogálnak ottan. Ösztövér kútágas. Hóri horgas gémmel. Mélyen néz a kútba, és benne vizet kémel. Óriás szúnyognak képzelné valaki, mely az öregföldnek földnek vérít most szíja ki. Válonál az ökrök szomjasan delelnek, bögölyök hadával háborúra kelnek, de felült lackó a béresek nyakára, nincs ki vizet ilyen hosszú csatornára. Egy. Csak egy legény van talpon a vidéken, meddig a szemen lát puszta földön égen. Szörnyű vendég oldal reng araszos vállán, pedig még legénytől sem pehelyzik állán. Széles országútra messze-messze bámul, mintha más mezőkre vágyne a határról. Azt hinni az ember élő tilalomfa, ütve nála egy csekély halomba. Szép öcsém, miért állsz a nap tüzében? többi horkó bogja hűvösében, nyelvvel a kuvasz is, földre hengeredve, a világért sincs most egerészni kedve. Vagy soha láttál olyan forgó mint az, aki mindjárt megbirkózik veled? És az útatnyaja sebesen haladva, mint a füstokádó nagy kémény szaladna. nem is azt a forgó szelet nézi, mely a hamvasútat véges véges végigméri. Túl a tornyon, melyet porbul rakott a szél, büszke fegyver csillag, büszke hadsereg és s amint serekél szürke ködéből, úgy kell a sohajtás a fiú szívéből, aztán csak néz, csak néz, előre hajolva, mint a szíve lelke a szemében volna. Szép magyar leventék aranyos vitézek. Jaj, bekeseresen Jaj, be nézlek. Merre, meddig mentek? Harcra, háborúba? Hírvirágot szedni, gyöngyös koszorúba? Mentek itt a tárra. Mentek itt törökre. Nekik jó étszakát mondani örökre. Jó, én is. Én is köztetek mehetnék, szép magyar vitézek, aranyos leventék ilyen forma Toldi Miklós gondolatja, mely sovárgó elkit mélyen szántogatja, s amint fő magában, amint gondolkodik, szíve bubánodban összefacsarodik. Mert Vitéz volt apja. György és Álnok bátyja a királyfi mellett nőtt fel, mint barátyas, még ő béresekkel gyűjt, kaszál egy sorban, gőgösen henyél az a király udvarban. Itt van én már a had. Lacfi Nádor hada, itt kevé hadával, Lacfi Endre, maga! Délcegen megüli sárga paripáját, sok nehéz hím terheli ruháját, és utána nyaka, kolcsagos legények, tombolván alattok cifra nyergű mének, nézi Miklós, néz de hogy veszi észbe, hogy a szeme is fáj az erős nézésbe. hé, hey, paraszt, melyik út megyen itt Budára? Kérdő hegyként csak amúgy félvárra. De Toldinak a szó szívébe nyilalik, és olyan döbben rá, hogy kívül is hallik. Hm. Paraszt, én. Nem így füstölök magában. Hát ki volna úr más széles a határban? Toldi György, talán a róka lelkű bátya, ki Lajos királynál fenn a tányért váltja. Én, paraszt, én! Amit még e szóhoz gondolt, Toldi Györgyre szörnyű nagy káromkodás volt. Azzal a nehéz fát könnyedén forgatja, mint csekély botocskát ragadja, hosszan, egyenesen tartja félkezével, mutatván az utat, hol Budára téres, mintha vassá karja maga válva. Még csak megserezzen a kinyújtott szálfa. Nádor is pár látja toldit a nagy fával, és elámul rajta mindegész hadával. Ember ez! Magáért, Laszvi mond. Akárki! Nos, fiúk, bürokra, hadd lássuk, ki vagy kitartja ki úgy fel azt a hitványródat, amelyel mutatja a suhanc az útat. Szégyen és gyalázat, zúg, marog mindenki. Egy paraszt fiúval mégsem áll ki senki. De kivína bajt az égi háborúval. Szélveszes, zimankós, viharos borúval, és kivína Isten tüzes haragjával, hosszú kacskaringós istergőnyirával, mert csak azt kitoldival. A drágas nem megunt előtte Isten szép világa. Jaj, serves annak, aki kiút kezébe! Meghalt anyjának is visszari ölébe! Elvonul a hadnép, hosszú tömött sorban. Toldiról beszélnek az egész táborban. Mindenik mond neki nyájasat, vagy szépet, mindenik derít rá egy mosolygó képet. Egyik így szól. Bajtárs, miért nem jössz csatára? Így legénynek, mint te, ott van nagyára. Másik száma mondja. Szép öcsém, mert nagy kár, hogy apád paraszt volt, és te is az maradtál. Elvonult a tábor. Csillapul moralja, Ezt a szélel hordta azt, a portakarja. karja, Toldi meg nagybúsan hazafelé ballag. Vaskos lábnyomától messze reng a parlag. Mint komorbikai olyan a járása. Mint a barna éjfél szemepillantása, mint a sértett vatkan. Fú, csak nem összeroppan a rúd vas kezében